Csak finoman. Tökéletesen működik. Finomabban zuhatokkal? Bendegúz, tökéletes. Aha, most ki kell tudni vele jönni, mert leült a segge. És miért? Mert szar. De úgy értve, hogy megszívta magát vízzel? Nem, durva volt a leszállás. És megrogyott a... Lehet. Akkor lassan úsz ki vele. Most ez jön. És lejön a propeller. Most már tudom, hogy a hátuljára a szénszámmerevítés nem elég. Én mondtam neked, hogy Gajdi hátul, emlékszettem, hogy nem, az nagyon erős. Igazad lesz. Ezek a kacsák már kezdik megtanulni a rendőt. És meg tudod még csinálni? Hát itt nem hiszem, vagy hát nem tudom, mindjárt meglátjuk, hogy mennyire amúgy tökéletesen működik. Most már tudom, hogy az akkumulátor a szar, de egyébként... Tökéletes, de úgy értem a súlypont, meg ilyenek tökéletes. Érezted az erőt az aksiba? Ez volt az az érzés, amiért nagyon régen éreztem. És ez egy 3 éves akkumulátor. Nem ezek a vízbe levő elemek vannak túlságosan elő? Hát nem. Annak úgy kell lennie, mert különben arcra. Mert egy fickó egy Land Roverből készített ilyen kétéltűt, és annak először az volt a baja, hogy amivel át